Mindenféleképpen azon kell dolgozni, szerintem, hogy zuglóban nyerjünk. Tehát, Persze. mert attól visszajönnek. De hát figyelj meg az, hogy akkor... a papság úgyse lesz már polgármester jelölt, az biztos. De az sem, még országgyűlési képviselő se legyen szerintem. Én azt gondolom, az lenne jó legalábbis. És mi volt veletek, vagy mi van veletek? Hát ide figyelj. Ami emlékszem annak idején, én nekem az volt a mázdim egyébként, mert hogyha még 3 hétig húzódik, akkor én is megszívok és teljesen tönkre megyek, amikor ezek az intézményi dolgok voltak, a cirkuszoltak velünk, meg minden. Hát ez a szemét kis mazsó, ez egy kis teppes patkány, ez egy rohadt görény. Vagy hát nem csak ő egyébként, szerintem már másik is, mert most egyik hazudik, mert azt mondja, hogy ő nem tudott róla, meg ez van, de én ezt nem hiszem el. Hát én nem tudom elképzelni, hogy egy mazsú az egyedül csibészkedett itt, anélkül, hogy a papság ne tudott volna róla. De mi volt? Mert nekem csak hát figyelj, az volt, hogy meg volt a sarzsi, érted? De melyik munkám? De én ezt tudom melyik. Mert volt a tervezés, ugye hát azon is kell, de hát aztán ott ugye a bölcsödet tervezés, az volt az első melótok. Az első, az igazából az a 3 intézményi felújítása. Aztán közben jött hogy kellett gyorsan ez a pályázat miatt, ez decemberben, ez karácsony előtt egy olyan 4-5 nappal kellett elköpörgetni gyorsan a dolgokat. Aztán nem is nekem, megmondom, nekem mázlim volt, mert ez így kilett, hanem az öcsémnek a gyorsszolgálati dolgokkal van probléma. Ja, mert hogy ő kialadó, de ő nem közvetlenben volt a vagyonkezelővel. Dehogy nem, hát ő megnyerte akkor mert ugye volt az első közbeszerzésnél, ugye nem is volt más induló, az öcsémmel ugye megy most a felszámolás, pedig hogyha mondjuk a vagyonkezelő kifizetné azt, amivel tartozik, akkor elvileg meg tudna egyezni azzal, akikkel, ugye, akik elindulták a csődegyesség, mert most ilyen csődvédelme dolog van. Ugye végülis a papcsák azt mondja, hogy hát ő nem is tudta, hogy 20%-ot kell letenni, meg ilyenek, hogy ő így úgy amúgy, ráfogta a mazsúra. A mazsúr meg mondja, neki megvan minden felvétel, e-mail, tehát ugye mert most megy a rendőrség, csak félek tőle, hogy ez el lesz majd kefélve, tehát nem lesz ebből semmi, de bár lenne, mert akkor úgy azért meg lehetne szorongatni ezt a görényt, mert én megmondom őszintén, ez egy patkány, tehát az a véleményem. Mert ez úgy volt, de ott valami tehát 400 milliós keretszerződés volt a HBS-nek? Hát 500. És annak a 20%-át visszakérte a mazsú? Bizonyám. És tudod, a mazsú volt a behajtó, tehát oda kellett hordani a lóvét, én megmondom, hogy ez becsült számomra, én nem hazudok, 100 millió forint lett elhordva. És akkor azt mondta utána a papság, mikor ugye lett keverve, hogy jó, hát én nem tudok semmi. 20 de geci az, hogy ez a mazsú, hát ő neki elég lett volna, még 5 se kellett volna, csak vagy 2. De nem úgy, hogy azt tudom, és akkor utána letagadja, mert azért van egy görény, ráadásul, és akkor de a mazsú az... Mind a kettő. A papság azt, hogy ő mondta volna a mazsúnát, de ezt nem merte volna megcsinálni a mazsú a papság nélkül, hát ezt te is tudod. Hát azért... Ide hozta Debrecenből meg itt tudom, hát azt is tudjuk, hogy a Kósának valami érdekeltsége az apja, meg most mindegy. Tudjuk ezt a dolgot. Na mindegy, hát figyelj, azért kellőképpen csak az a baj, hogy Zsolt is azt mondta, hogy ez olyan kínos ügy, hogy ezt nem lehet a Viktorral sem megbeszélni. Mennyire, igen. Hát ő nem is tud oda menni. De próbálkoztunk vele, hogy jó lenne, hogyha azért. Aztán most itt a jó Isten tudik már mindent tudod, mert eleinte azt gondoltuk, megmondom őszintén, hogy ez azért kell ilyen mennyiség, hogy a pártkasszában, mert ugye hát még mindenről gondolt az ember. De ezek lenyúlták simán, ezek nem adtak oda senkinek semmi, ezek szerint neked se. Mert ez úgy működne, hogy várjál, ami azt hitt, hogy várjál, úgy, hogy ez egy csapat. Legendás, jóban vagyunk. De most megkerestétek a mazsút, beszéltetek fel? Most akkor valamit csináljon? Ő ott tagadja, hogy ő nem bűnöl, hanem a papság nyúlta le. Tehát most persze, hát ez a legjobb. A papság azt mondja, hogy ő nem tudott róla, hogy van ez a csak 2%-ot kért volna. Igen, érted. Mennyivel tartozik a vagyon közül? Hát, 45-50 millió forinttal körülbelül. És akkor az, hogyha megérkezne, akkor tulajdonképpen minden megoldódna, hál' Istennek, akkor nem mennénk. Vagy legalábbis nem én, de hát a család, az öcsém, nekem is családja egyedül van, de ha valahol ugye anyám az utcára kerül, hát nem, mert ugye valahogy megoldjuk, de elmegy a ház, az öcsém lakása, a kocsiját elvették, meg hát ugye
Meg hát az a másik baj, ennek van egy másik vonzata is, tudod, hogy nem csak ő, hogy ez a dolog, hogy ő szarba van, meg tönkre megy, de ezáltal van egy csomó olyan alvállalkozója, aki ugyanúgy tönkre megy. Tehát én azt is látom, és sajnálom őket, mert megdolgoztak tisztességesen a pénzért, és nem kapják meg a pénzüket. Mindig mennek ezek az infók ezzel a görénnyel kapcsolatban, mert hát ugye nem lehet ezt megengedni, hogy valaki. Én azt gondolom, hogy legalább saját magam, én azt mondtam a Kulcsának is, mikor találkoztam vele még már jó régen, mert kérdezte, hogy mi újság. Hát mondom, mi, akkor volt ez a nagy ilyen, mondom, az meg legalább ezek az előző gecik egymást nem battatták, mondom, hagyták élni és élni, mondom, itt igen, csak elkezdtem mesélni, milyen jó képviselőnek lenni. Hát mondom, örülök neki, hogy te boldog vagy. Hát most erre mit mondják, érted? Az biztos, hogy polgármester, ő nem lesz itt. Még országgyűlési képviselő sem lesz szerintem, én nekem az a véleményem. Eleve az, hogy ő azt is elbaszta, hogy ő nem hozott semmi eredményt egyébként, amit rábíztak. Tehát ő azért azzal nincs elfelejtve. Tehát ez nem úgy van ám, hogy jó, aztán majd lapítok egyet, szerintem ő nem lesz képviselő sem. Na de hát, és ezt ő nem tudja, hogy a mozdulálatra tele. Azt is tudja. Azért gondolom, hogy ez nem így van. Hát azért mondom. Hát egy évig megy valami, és akkor egy év után jön rá valaki, hogy ja, lettem csapva, vagy rajta mesélj, ez mesélj. Olyan szoros kapcsolatban, hát én úgy tudtam a Mazsú meg a kapcsák, hogy kizárólag tartom, hogy hát ilyen partizan akcióba részkedett volna, amikor az Orsi a nővére, az úgy dolgozott a kapcsákügyvédi irodában, az Orsolyának a férje, az megint üzleti kapcsolatban állt a hát megint dolgozott is, hogy darabig, úgyhogy... Az Imre mondják, hogy jobban volt közvetlen a Lázár, hogy ennek ezt találta ki, ezt a trafikügyet is, ezt a trafikmizériát a Lázár, és a kis papcsákunk keresztbe tett neki egy üzletbe, és most el fogja taposni, úgyhogy ezért mondtam, hogy nem lesz képviselő. Igen. Tudni. Hogy miért van ezért? Tehát ezek az előző évben rohadt mocskos, kurva kommunista banda, mert én utáltam őket, ezek legalább egymást írták. Hát egy van. Azt meg hát élni és élni hagyni. Így van, én is azt mondom, hogy hát élni és élni hagyni, és akkor miért kell csinálni? De mondom, elsődlegesen tényleg, amikor ilyen horror összegekről volt szó, hogy hát nem azt gondolta, hogy egy gyűjti a pártosszába, mert ugye hát valamikor abba is kell, hát már álmodom ezzel, hát legyen van.